Nos hát akkor szép jó napot kívánok. Ez itt a gépem per pillanat. Néz ki, hogy ez alatt van egy FX 4350, 4 magos, 4200 MHz, turbo 4300, illetve 26,5000 MHz-ig. Ez itt egy deep cool ventilátor. Ugye itt látható az SSD, nem tudom mennyire látható. Itt egy 1 terás hard, illetve a DVD író. No meg a 85%-os Szegotep 550 wattos táp. Ja igen, és picit koszosak vagyunk. És a drágaság, a GTX 750, hülye vagyok, a GTX 960-os, 2 giga RAM. Mi van még itt? Ja, nagyjából így néz ki az eleje. Hát sajnos a kábelek, a tápnak a kábeljei kicsit rövidek, így csak így tudtam megoldani, hogy lehessen rendesen összekötözgetni. Itt ugye ott van a ventilátor, ott bent. Ez már az eredeti Szegotep ventilátor, egy nagyon picit talán hangos, de ez van. Illetve a 92 mm-es processzor ventilátor, ezt már mondtam. Itt a hűtő, a tápnak a ventilátor az nekem nem nagyon smakkol. Lehetséges, hogy ki ezt cserél úgy, ahogy van az egész táp, valami alkabra. Picit, mint a hangosabb volna. Ugye itt hátul ugye vannak a dugók. Itt van a másodlagos monitornak a csatlakozója. Ez az Aver Media-nak a csatlakozója. Ez egy, mindjárt mondom, nem HDMI, hanem DisplayPort, és DisplayPort HDMI átalakító. Itt a monitor, ide csatlakozik, igen, a monitor, ez egy HDMI monitor, még szabadon van 2 darab DisplayPort, ezek a hangok, a giga, 1 gigás internet, ez USB 3. Nos, és itt fújja ki a levegőt. Ide hátra jövve, itt láthatjuk a drága csomózást, tehát kábelezést, viszonylag lehetőleg le fog férni. Ez itt a BlackPlate, vagy hogy mondják, a hátsó tartó elem a processzor tartónak. Én ezt behúztam egy szkorcsal, hogy még véletlenül sem legyen zárlat, nem most nem szoroz, úgyhogy nagyjából ennyi. Köszönöm szépen, sziasztok!